A Veco Travel az 1990 óta létezik a piacon, a magyar piacon, és 3 üzletágunk van. Van egy üzleti utaztatás, van egy konferencia és rendezvényszervezéssel foglalkozó üzletágunk, és van az online utaztatás, amit repjegy.hu néven ismer a nagy közönség. Ahogy az internet is egyre nagyobb teret nyert, jött be az, hogy e-mailen kerestek már meg minket, inkább telefonon keresték meg az irodát, és a személyes ügyfélszolgálat az elkezdett elkopni. Ez volt az a pont, ahol azt éreztük, hogy ugye az ügyfélszolgálatnál egyre nagyobb hangsúlyt kap a kommunikációban a telefonos ügyfélszolgálat. Itt jött föl az az igény, hogy kell nekünk egy olyan rendszer, amit mi tudunk skálázni, adott esetben tudunk egy olyan növekedést biztosítani mellette, ami nem fog egy határt szabni, és lehetőség van arra is, hogy nem csak belsős, hanem külsős kollégákkal oldjuk meg magát az ügyfélszolgálatot. És így jött, hogy a Daktela rendszerére álljunk át. Itt ugye akár az e-maileknek a kezelésével, akár a telefonokkal egy az egybe ugye lehessen látni, átjárható legyen mindenki számára maga az a kommunikáció, amit folytatunk az ügyfelekkel. Ugye a mérhetőség az nagyon fontos volt a bevezetésnél is, hogy vissza tudjuk követni azt, hogy milyen az ügyfélszolgálatnak a terheltsége, mikor milyen megkeresések vannak, és ez alapján ugye újra tudjuk osztani a feladatokat is. Ezért ez a fajta statisztikai modul, ami a Daktelában megtalálható, ugye ez nekünk nagyon sok segítséget nyújt abban, hogy üzleti döntéseket hozzunk. Akár HR oldalon, akár kereskedelmi oldalon. Napi megkeresések száma úgy az üzleti utazásoknál olyan 200 darabra tehető, az online üzletágunknál ez van, hogy fölmegy akár 800 000 darabig is. Körülbelül 400-500 ezer látogatónk van havi szinten, és ugye 400-500 ezer látogatónak kell lekövetni az ügyfélszolgálatát is. Mi végigkövetjük itt, most akár az üzleti, akár a szabadidős utazásról van szó, végigkövetjük az ügyfélnek az útját, és ugye támogatjuk őt abban, hogy az inspirációtól a hazaérkezésig a megfelelő támogatást megkapja. Különböző megoldások vannak, amit a Daktela nyújt számunkra, mert itt akár ugye az e-mail kommunikáció, akár egy telefonos kommunikáció, de ugyanúgy a WhatsApp kommunikációt is használjuk, és lehetőségünk van arra, hogyha a jövőben szeretnénk mondjuk egy Viber vagy egy SMS funkciót is bekapcsolni, ugye az is elérhető a rendszerben, gyakorlatilag egy könnyedén aktiválható csatornák azok, amikkel rendelkezünk ezáltal. Korábban is használtunk call center rendszereket, különböző call center rendszerek léteztek így cégen belül. Több rendszert megnéztünk, viszont a Daktelának volt a legszélesebb termék lehetősége, skálája, hogy a mi igényeinket az teljes mértékben lefedje. Őszintén megmondom, hogy ez nagyon megkapott minket, hogy egy ilyen mentalitással, egy ilyen hozzáállással, a fejlesztéseket, azokat mindig szem előtt tartva, innovatívan állt hozzá a Daktela csapat, akár a bevezetéshez, akár pedig az ügyféltámogatáshoz. Le tudtuk tisztázni azt a statisztikát, amit kapunk a Daktelától, és ezáltal gyakorlatilag most már tudjuk azt, hogy mit és hogyan szeretnénk benne mérni. Mert hogy azért ez egy nagyon összetett és tényleg egy hosszú időt kell, hogy igénybe vegyen, hogy megértsük azt, hogy milyen adatok állnak rendelkezésre, és abból milyen adatokat tudunk kinyerni ahhoz, hogy itt hatékonyabbá tudjuk tenni a működést. A Daktelának köszönhetően a chatbot szolgáltatónkat is kiváltottuk, akivel korábban együtt dolgoztunk, és a chatbot alkalmazást is használjuk. Most dolgozunk a VoiceBot kialakításán, és a jövőben pedig szeretnénk bevezetni az e-mail automatizációra a mailbotot. Szóval, hogy megvan azért arra nálunk is a törekvés, hogy az ügyfélszolgálatról minél több terhet le tudjunk venni, és úgy gondoljuk, hogy ebbe a Daktela a megfelelő partner. Nagyon sok visszatérő kérdést kapunk az ügyfeleinktől. Itt ugye, ahogy mondtam, akár az inspiratív
szakaszban, akár pedig az utazás előtt, legyen szó check-inről, podgyászfeladásról, reptérre való kijutással kapcsolatosan, nagyon sok megkeresés érkezik hozzánk, és ezeket a folyamatosan visszatérő kérdéseket szeretnénk automatizáltan megválaszolni, akár a chatbot által, akár egy voicebot által, vagy akár pedig egy automata e-mail kiküldő rendszerrel, és ugye ennek a fejlesztésében vagyunk benne, illetve ennek a kialakításában most már hetek óta szorosan együtt dolgozunk a Daktela kollégáival, hogy ugye ez mielőbb bevezetésre kerüljön, és mielőbb lássuk ennek a hatékonyságát. Igazából nekünk erre azért van szükség, mert a tranzakciószámunk ahogy növekszik, ugye az ügyfélszolgálatot is annak megfelelően kell bővíteni, viszont ugye úgy tudunk hatékonyak lenni, hogyha a növekvő megkeresések, ami a tranzakciókhoz tartoznak, azt gyakorlatilag ugyanezzel az ügyfélszolgálat létszámmal vagy kollégákkal fedjük le, és azokat a visszatérő kérdéseket, feladatokat, azokat pedig automatizálni tudjuk. És itt jön képbe az, hogy a Daktela az gyakorlatilag így segít nekünk spórolni is, illetve segít az, hogy itt a HR költségen megtakarítsunk.